Miért ilyen hűvösök az esték? Tudom, melletted bárhol boldogan kelnék, de most inkább kiszaladnék a világból. Sajnos nem tanultunk a hibákból. Hidd el, én tényleg szeretlek, ezért is olyan nehéz, hogy elfelejtselek. Álmomban még velem vagy, felidézek mindent, a lelkem csak olvad. Nem hittem, hogy hiányozni fog ennyire valaki. Tudom, hogy számomra te vagy az igazi, még ha nem is hiszed el, hogy velem boldog lehetsz. Előtted mindig az ajtó, hozzám bármikor jöhetsz. Nehezen alszom már napok óta, lassan elszáradok, mint a rózsa. Sokszor már nincs kedvem semmihez, csak még egyszer szólhassak a lelkedhez, hogy minden rendben, csak bújj ide. Minden este belesúg